Sétáltunk én s G.A.-jű. A bolond. Micsoda erő, élet, mondtam én fölnézve egy zúgó tölgyóriásra, neki meg sírásra görbült a szája. Erő, ugyan, hisz öngyilkos szegény. Tűzrózsa nyílt az útszélen. Beboldog lehet, hogy így szép, mondta Mirigyen. Szép, gyönyörű. Társam szemébe könnyült. Vak vagy, barátom. Ez a rózsa őrült, ha nem igaz, fusson ki a szemem. Tudtam, hogy bolond, és most se lepett meg, hogy túltágastál benne a világ. Áldást osztott a gyomok mezején, hirdette, hogy kártékony a tehén, s hogy minden más, a jó, rossz, s így tovább. Mulattam rajta, és a vita közben kunyhómhoz értünk. Lassan este lett. Nem maradnál itt vacsorára? Jó. Mondtas, még tovább folyt köztünk a szó, ettünk sült húst, ittunk friss tejet, éjfélre járt, amikor lefeküdtünk. Sajátok csak a furcsa folytatást. A tetőből kilépett egy gerenda, a székből egy láb, a falból a deszka, elém bicegett és azt mondta. Lásd, én tölgy voltam. Erő. Maga az élet. Még bírtam volna néhány századot. A korcs tovább él, hisz semmire sem kell. Én hős voltam, hát kivágott az ember, s most tüzelős rabszolga vagyok. Még beszélt, s már egy rózsa lipegett be. Jaj, én őrült. Letéptek. Jaj, miért voltam olyan szép? S rögtön rá a tálban elbődült a hús, mint tehén korában. Tagló fizetett jóságomért. És új hangok jöttek. A liszt visszavágyott a búzaföldre. A szelíd olaj sírt, hogy el kell égnie. Kiabáltak, hogy ami hasznos, mind magának árt csak, sistergett és áradt a zsivaj, mint zenekar jajdultak fel a tárgyak, s az egész szoba gyalázta magát, ordítva, hogy fúj erő, fúj tehetség, és hogy boldog a silánság és betegség, és hogy őrültek háza a világ. És szívdobogva ébredtem a hangos álomból. Csönd volt. Sötét nyugalom. Csak a bolond hortyogott a sarokban. De én már nem hittem a nyugalomban, és kezdtem átlátni önző agyamon, és izgatottan cibáltam fel G.A. jutottán. Te... Mégis neki van igaza? Hagyj békén, marha! Felelt ő. Köpök rád! És tovább horkolt. Aludt az igazság, és én virasztottam egész éjszaka.